Köszönöm, nem mozogjon. Fejeket lehúzni. Fejek lenn. Állj meg egy kicsit. Hányan vagytok összesen az autóban és autón? 10. 16-an a Skoda Rapidon. 16-an. Akkor mehetünk szépen lassan. Tehát 16 ember a Skoda Rapidon és benne. Szépen lassan. Mehetsz. A fejek nem maradnak. Jó. Oké. Átfér. Na, itt már mehetnek. Gondolom. Szépen lassan. A szélvédő pereme el fogja érni a gumikötelet, és megvan a második kiesőn. Hatalmas tapsot a puntónak. Hát ez alapban egy tapsot megérdemes fejet lehúzni. A gurul a zongora. Na kérem szépen, 130 centi. Át fogtok szerintem férni, de szépen lassan guruljál. Igen, át fogtok férni, a hátsó szál is át fog férni. Jó? Oké, jöttek, 130 centi tehát, bőven, ez meg nagyon bőven. Ha csak ne nyújt ki, de ne nyújt ki. Jó? Oké. És a tavalyi nyertesünket látjátok? Átfér. Tökéletes. Még egy kör a zongorával? Ez már két. Jó, van a következő. Nem tudom, hogy ki az. Na, hova engedjük? 125?